Everywhere I go, I find you. Everywhere I run and everywhere I hide, I find you. Can't escape, can't escape, can't escape your love. It's following me. I'm afraid that I won't move on if you never leave. The darkness is dreaming in. There's no way we're saving it. I think that we're going down. You are my warm place. You are my mad strike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons I need to face. You left me with a heavy heart. I'm colder than the day you met me in the dark. I feel the air around me as it starts to move. I realize I never had that much to lose. Show me you can be more than just my enemy. One day you and me, we can live our fantasies. I want to believe we can rule the galaxy. Move on from insanity, we can live our fantasies. Strike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons I need to face. You left me with a heavy heart. I'm colder than the day you met me in the dark. I feel the air around me as it starts to move. I realize I never had that much to lose. Show me you can be more than
than just my enemy. One day you and me, we can live our fantasies. I want to believe we can rule the galaxy. Move on from insanity, we can live our fantasies. We can live our fantasies. We can live our fantasies. A SimSport TV hivatalos partnere a simracing.hu. Hírek a szimulátorversenyzés világából. Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a SimSport TV képernyője előtt. Egy picit bemutatom a hangom, már hogy ne valódjon el ettől a zenei aláfestéstől. Viszont most rendhagyó módon így az ASK 4. szezonja kezdete előtt, az első monzai futam előtt hallgassatok meg egy felvételről egy riportot a felkészülési időszakról, arról a szünetről, ami az ASK-ban, ahogy az ASK-ban telt az a dolog, amíg el nem indult a bajnokság. Ezt a riportot felvételről hallhatjátok most, és utána jövünk a futammal, majd a szokásos páros jómagam Horcsa és Beast. A SimSport TV nézőit. Itt van mellettem a stúdióban Kovalcsi Tamás, az a ASK egyik vezetője, valamint BT tagja. Köszöntelek téged is itt. Én is köszöntöm a kedves nézőket. És egy pár mondatból beszélgethetnénk arról, hogy ugye indul egy új szezon az ASK-ban, és mint te az egyik liga vezetője, pár mondatot, hogyha tudnál ejteni esetleg elsősorban módról, hogy jött ez az ötlet, hogy esett erre a módra a választás, valamint hogy fejlesztegettétek ki. Köszönöm a kérdéseket. Igen, ez egy nagyon érdekes kérdés volt. Ugye a Formula Hungary, a harmadik Formula Hungary bajnokság után már elkezdtünk gondolkodni, hogy most már ez kezd unalmassá válni, ez a széria. Úgyhogy mindenképpen egy Formula 1-es bajnokságban gondolkodtunk, és ez is volt megígérve mindenkinek, hogy ez lesz. Aztán az F1 RFT-re azért esett a választás, mert mivel én nagyon sokat közvetítettem az F1 RFT bajnokságot, így hát jó barátságot kötöttem Sompirral, így hát a mód készítőjétől tudtam kérdezgetni arról, hogy most hogy is rakjam össze, úgyhogy ez mindenképpen egy pozitívum volt, és elkezdtük lajstromba venni az F1 RFT-ket, mert hát azért van belőlük bőven, hogy melyik a jobban kezelhetőbb, illetve ami nagyon fontos ugye egy bajnokság elindításánál, hogy minél izgalmasabb legyen. És hát így jutott a választásunk az F1 RFT 2010-es módra, ami hát nagyon sok vita után végül mindenkinek a tetszését elnyerte, főleg, hogy ugye bele is nyúlhattunk egy kicsit a fizikába, a fejlesztések révén, amit Hammer, Bálint, illetve Nyilas László barátom, ugye akik végig dominálták az előző Formula Hungary bajnokságot, tehát azért szakmai szempontból azért ott voltak a szeren. Azért meg kellett tanítanom őket néhány ilyen fizikás, módbeli fizikás dologra. Azért abban nem voltak képben, de hát sokkal jobban érezték, hogy miben változott meg az autónak a kezelhetősége, ezért hát választottam őket. És ők nagyon szép munkát végeztek, megmondtam, hogy milyen értékeket módosítgassanak a fájlokban, és hogy
milyen értékekre jutott a választás, ezt elküldték nekem, én meg beletettem a módba. Hát de nem csak ennyi volt a módban a rizikó, mert hát ugye meg akartuk azt csinálni, hogy a fejlesztéseket azt az R-faktoron belül lehessen állítgatni. Aztán egy olyan akadályba ütköztünk, amit még Sompír se tudott megoldani, úgyhogy én meg itt álltam úgy karba tett kézzel, hogy úristen most, hogyha akkor én hogy tudom megoldani. Mindegy, azt végül nem tettük bele, úgyhogy hát marad ez a régi módszer, csak a patcheket kivéve, mert nem tudom, észrevettétek-e, akik letöltöttétek a módot, illetve a legutolsó patchet, hogy van az R-faktor szülőkönyvtárában egy VLS új alkalmazás, és egy VLS új TXT file is, vagy egy ini file, szerintem egy ini file van benne. Hát az arra szolgál, hogy ne kelljen letölteni mindig minden futam előtt egy új patchet, és nekünk ne kelljen ugye felrakni a honlapra, hanem mi ugye felrakjuk a fejlesztéseket a játékszerverre, és ti meg azzal az alkalmazás elindításával a honlapról le tudjátok szedni ezeket a fejlesztéseket, tehát nem kell külön manuálisan megcsinálni, letölteni a patchet és bemásolni az R-faktorba, hanem ez teljesen automatikus, elindítjátok egyszer azon a hét alatt, a verseny előtt ezt a VLS újt, és utána akár az R-faktorral is indíthatjátok, hogyha ez kellemetlenséget okoz, hogy azzal az alkalmazással kell indítani. Tehát akkor erről ennyit, erről a VLS újról, hogyha valaki nem érti, akkor nyugodtan meg lehet engem keresni TS-en, meg egy cikket is fogunk erről írni, hogy mindenkinek világos legyen, aki nem nézi ezt az interjút se. Úgyhogy ezek az újdonságok vannak a móddal kapcsolatban, és hát remélem, hogy jól megállja a helyét majd az új bajnokságban. Értem. Hát mi is reméljük, hogy jól fog muzsikálni, és hogy egy kicsit, itt már említettünk, ugye kitértünk a fejlesztési csomagokra, aki annyira nem szakavatott és nem jártas így az ASK-ban, azt talán most így nem annyira tudhatja elsősorban, hogy ez miről szól. Egy kicsit erre is esetleg kitérhetnénk, hogy maradt-e ugyanaz a rendszer, hogy azok a fejlesztési csomagok, amiket különböző kreditekért lehet majd vásárolni, erről egy pár mondatot ejtenél nekik. Igen, ugye az ASK az alapjába véve arra próbál törekedni, hogy leszimuláljuk azt, ami a valódi életben is történik, tehát hogy egy virtuális fizetőeszközt vezettünk be ilyen nyers R-faktor ligáknak a világába, és hát így jött létre az ASK. Tehát a krediteket az alapján kapják a csapatok, mert ugye nem a pilóták kapják, hanem a csapatok kapják a pilóták teljesítménye után. Ugyebár aki első helyen végez, az a pilóta, az több kreditet kap, mint például aki a második helyen végez, plusz, hogyha ott van a csapatfőnök ugye a TeamSpeak-en, az ASK TeamSpeak-jén, és lelki támaszt, illetve más támaszt is nyújt a versenyzőinek, akkor plusz krediteket kap, plusz, hogyha mind a két pilóta jelen van a futamon, akkor is 2000 kredittel lesz gazdagabb. És még van egy olyan rendszer, amit nem a kezdetektől fogva vezettünk be, hanem az előző Formula Hungary szezon elején vezettünk be. Ez a szorzós rendszer. Ugye az első két szezon az úgy zajlott le, hogy minél jobban megy valaki, annál gyorsabb lesz, tehát annál jobb kocsit fog maga alá kapni, így szétzilálta nagyon a mezőnyt ez a rendszer. Hogy ugye Major Rolandot említeném csak, hogy ő nagyon jó volt a többiekhez képest. Volt még egy-két pilóta, aki tudta vele tartani a tempót, de nagyrészt ő nyerte meg a futamokat, és neki volt a legjobb autója végig az alatt a bajnokság alatt. És hát így nem is lehetett megverni. Aztán ezért, hogy ilyen ne történjen, mert hát nem csak ugye Major Roland csinálhat ilyet, hanem akármilyen jó versenyző, hogyha jól jön ki neki a lépés, akkor utána a szezon végén nem lehet őt megfogni. Ezért bevezettünk ilyen szorzós rendszert, hogy minél jobban le van maradva egy csapat a ponttáblázatban az első csapattól, annál nagyobb szorzót kap, és ezáltal a szerzett krediteit megszorozzuk ezzel a szorzóval, és például nekik
több kreditet jelent, hogyha a pilótájuk a második helyen ér be, mint hogyha az első csapatnak a pilótája ér be a második helyen. Akkor ezáltal ugye például, hogyha most a valódi Forma 1-ből merítenénk ihletet, akkor mondjuk egy Force Indiának sokkal nagyobb dicsőség, hogyha futamot nyer, mint például a Ferrarinak, és ezáltal több pénzzel is honoráljuk. Így az előző Formula Hungary szezonban nagyon-nagyon látszott, hogy ezzel úgy össze tudtuk rázni a mezőnyt. És nagyon izgalmas volt a végjáték is ezáltal. És hát ugye ezekből a kreditekből lehet venni a fejlesztéseket, amit nem lehet úgy csinálni, hogy összespóroljuk a pénzt, aztán rögtön megveszünk a 3-as fejlesztést, tehát végig kell fejlesztgetni az 1-es, 2-es, 3-as fejlesztéseket. Tehát ugye azt meg lehet csinálni, hogy valaki csak a gumit fejleszti, tehát azt fejleszti 1-esre, utána 2-esre, utána 3-asra. És most behoztuk ezt az új szabályt is, hogy a kreditek azok nem csak a fejlesztésekre költendők, hanem ez a szerződéses rendszer, ami már a szabálymódosítás is a következő szezonra, tehát meg kell venni az adott pilótát a következő szezonra, ami ugyebár azt is jelenti, hogy a pilótának egy bizonyos értéke van, minden pilótának egy bizonyos értéke van, ami helyezésenként változik. Tehát mondjuk, hogyha Atyú, te megnyersz egy futamot, akkor neked nőni fog az értéked, és ennek az értéknek a 4-szeresét kell kifizetni egy szezonra a csapat főnöknek. És hát ennyiből áll a rendszer. Természetesen új ötleteket nagyon várunk, csak hát maga ez a rendszer, nem tudom, aki előszörre hallja, annak biztosan elég kínai. Nekünk már nem, mert már az unalomig átismételtük, és hogyha még bonyolultabbá akarnánk tenni, akkor ez már tényleg nagyon bonyolult lenne, tehát külső szemlélő számára megérthetetlen. Igen, itt ugye ki is tértél akkor nekünk itt a szabálymódosításokra, ugye az lett volna a következő témapontunk. Esetleg ugye ezek voltak az új szabálybevezetések, történt-e még régi szabály átírása, vagy módosítása? Hát ugyebár az előző szezon az 15 futamos volt, tehát nem tudom, hogy szabálymódosítása az, hogy most 17 futamos lesz ez a Formula 1-es szezon, így ezáltal hát több izgalmakban lehet részünk, tehát hosszabb lesz maga a szezon. 50%-os lett a töréskár, ezt azért vezettük be, mert nagyon sok olyan pilóta volt, aki egy másik pilótán fordult el mondjuk a kanyarban, tehát igen agresszív volt az előző szezon több futama, és hát nem voltak ritkák a rajtbalesetek sem, úgyhogy ez a töréskár följevvételével ezt akarjuk majd hát kiküszöbölni. Aztán a gumikopás, azért mert alapból is nagyon-nagyon gyorsan kopik az F1 RFT gumia, ezért lejjebb vettük normára. Ez majd azért fölhívnám a kedves publikum figyelmét, hogyha már azt látom, hogy mindenki meg tudja a futamját csinálni, egy kiállással, sőt akár nem is kéne kijönni a boxba, de hát meg kell tennie, mert kötelező az egy kiállás egy futamon, akkor lehet, hogy majd följebb vesszük ezt a gumikopást, úgyhogy ez még nem végleges. Most normál a gumikopás, a versenytáv az ugye a Formula 1-es bajnokság behozatalával 75%-os lett módosítva, ez egy 25%-os növekedés. Még mit lehet elmondani? Hát ez a szerződéses rendszer még mindig működik, vagy hát még mindig, hát most ugye bejött a köztudatba, és ez ugye a pilóta 4-szeresének a kifizetése, csak akkor versenyezhet egy pilóta egy csapatnál, és ez a szerződéses rendszer ez azzal is együtt jár, hogy nem csak egy évre lehet megvásárolni a pilótát, hanem mondjuk 2 évre is, és akkor a következő évben, hogyha nem akarnak ugye szerződést bontani, akkor már nem kell azt az összeget kifizetnie a csapat főnöknek. Természetesen a 2 éves szerződés az még több pénzbe fog kerülni a csapat főnöknek. Igen. És ugye mondtad, hogy 17 fordulóba fog állni most a bajnokság, akkor egy kicsit ki is térhetünk itt a pályákra, hogy milyen szisztéma szerint válogattátok össze, hogy döntöttetek el, hogy melyik pálya kerüljön bele ebbe a 17-es szezonba. Hát elsődleges szempontunk az volt, hogy elférjenek rajta a Formula 1-es versenygépek, és a csapatok is, mert
nagy meglepetésünkre, illetve hát nagy örömködésünkre nagyon sokan jelentkeztek az idei bajnokságra, és ezért most már 14 csapat teszi ki az ASK bajnokságát, úgyhogy azt is figyelembe kellett venni, hogy van-e elég box garázs az adott pályán, úgyhogy ezt mindenképpen figyelembe vettük. Hát természetesen, hogyha pont ilyen 14 vagy 13 garázs van a pályán, azért az is, mert olyan biztos nem lesz, tehát az egyik ligában sem hát játszik szerepet, hogy mindig ott van mindegyik csapat teljes létszámmal, úgyhogy, de azért elég hosszú box utcákat néztünk ki. Hát megtalálható a versenynaptárban nagyon sok olyan pálya, ami rendesen is a versenynaptár része, illetve olyanok is, akiken még én se hallottam róluk, hanem egyéb aktivisták, mert ugye kiírtunk egy ilyen hát pályázatszerűséget, hogy akárki írhatott saját versenynaptárat, az beküldhette nekünk, és abból mi válogattunk. Tehát például ilyen pálya ez a Hermanos Rodriguez Jacarepagua, szótagolás nélkül én sem tudom kimondani. Tehát ezt a két pályát még én nem teszteltem versenyszituációban, de mindenképpen ígéretes pályáknak tűnnek, illetve visszatérő pályák is vannak, például Nürburgring, Donington, de a többi inkább mostani Formula 1-es pálya, és próbáltuk kiválogatni azokat, amik nem azok a tipikus Hermann Tilke féle nagyon unalmas pályák, hanem valami izgalmasabb pályák. Értem. És volt 3 tesztfutam már a szezon elején, ahol is ugyebár felvetődött egy úgymond kisebb fajta összezörrenés, amiben ugye a bírák, a BT-k hoztak egy döntést, ugye konkrétan a 2 monsteres pilótára gondolok most. Ezt te hogy látod, hogy erről mi a véleményed? Ugye nyilván tesztfutamnak az volt a lényege, hogy kijöjjenek ezek a efféle problémák, és ugye ezt küszöböltétek így ki, így módon. Hát konkrétan nem ilyen problémákra gondoltunk Adival, amikor mondtuk, hogy tényleg jöjjenek ki a dolgok, hogy mi nem működik helyesen. Mi elsősorban a technikai problémákra gondoltunk, de hát a tesztfutam arra is jó, hogy megnézzük, hogy az adott versenyzőnek milyen a viselkedése, és hát hogy viselkedik versenyszituációban. Konkrétan nem akarok kitérni az esetre, csak mindenkit figyelmeztetni arra, hogy a bírói testület most már sokkal szorosabbra húzza a gyeplőt, tehát most, hogy nem kell attól tartanunk, hogy nem lesz pilótánk, hogyha súlyosabb büntetéseket osztunk ki, tehát ennek van pozitív is, meg negatív iránya is, hogy nem volt olyan szoros a megfogás, meg nem voltak olyan szigorúak a büntetések eddig, mert ugye nem mentek el azok a pilóták, akiket meg kellett volna büntetni, de azok meg elmentek, akiket meg hát sújtott a gyengébb vagy szabálytalanabb pilóták hát viselkedése. Úgyhogy most szorosabbra húzzuk a gyeplőt, mert vannak most már nagyon sok olyan pilóta, akiket kifejezetten zavar azoknak a pilótáknak a viselkedése, akik egyszerűen nem tudnak kultúráltan vezetni. És most nem akarok specifikusan csak azokra a pilótákra gondolni, akiktől megszabadultunk, de tipikusan az ilyen viselkedés kizáró ok lehet, hogy az ASK-ban elinduljanak, és ez megengedhetetlen viselkedés. Szerintem minden ligában, amit ők elkövettek. Hozzátenném még, hogy nem ez volt az első eset egyikőjük számára sem. Tehát ugye most, hogy ne kelljen megneveznem az egyik pilótát, hát ilyen nagyon nagy jó indulattal engedtük vissza az ASK-ba, mert már egyszer kizáratta magát. A másik pilótával is folyamatosan gondok voltak, de hát előre kell tekinteni, nem hátra, és remélem, hogy a következő szezon az minden ilyen affértól mentes lesz, és jól fog eltelni.
Na igen, pont ezt szerettem volna kérdezni, hogy így ugye, hogy a fegyelmezetlen és a nem tanácsos személyek így el lettek távolítva. Mit gondolsz erről az egész népes kis csapatról, amit összejött, hogy a új szezonban majd mit fognak nyújtani? Vársz tőlük? Hát azt a csapatot, amelyik most az egyes rajtszámost viseli, a Golden Arrows-t, az egy nagyon ütős csapat. Tehát az egy brutális csapat, ugye a két élmenővel, akik végigvezették az előző Formula Hungary bajnokságot, Hammer Bálintról és Nyilas Rászlóról beszélek. Tehát őrájuk nagyon oda kell majd figyelni következő szezonban, illetve még hihetetlen sok csapatot tudnék mondani, akikre oda kell majd figyelni. Például a te csapatodra is, ugye az M&M's Racing Teamre, a Hootezre is, Zsupira és Jecs Miklósra, illetve még ott van Adminak a csapata is, a Memphis SSTV Race Team, ami a Kovács Ádámmal és Kovács Benjaminnal ugye egy nagyon ütős párosítást alkot, úgyhogy nagyon szép számmal megjelentek most, és nagyon örülök neki, hogy egy olyan mezőny jött össze, akik nem azt mondom, hogy 3-4 név, akik esélyesek lehetnek a bajnoki címre, hanem minimum 10. Tehát én most konkrétan nem tudnék megmondani senkit, hogy ő biztos ott lesz a bajnoki címért harcolók között, mert lehet, hogy nem lesz ott. És ugye még ne felejtsük el a Dark Future teamet, meg a Happy Bandet sem, akik eddig az összes ASK szezonban ott voltak az élen. Tehát ugye az új csapatokról sem feledkezzünk meg az ISD Dunafer Racing Teamről, az MX Energy Racing Teamről, hát akik Bakos Zsolttal és Györfi Józseffel azért elég tarka a társaság, de Györfi Józsefet, ahogy elnéztem az Interlagoszi futamon, azért elég korrektül és nagyon szépen versenyzett. Bakos Zsoltra leszek még kíváncsi, hogy az előző szezon után hogy fog visszatérni. Igen, ugye Györfi Józsefhez volt szerencsém Interlagosban, úgyhogy tényleg teljesen korrekten viselkedett versenyen. Akkor térjünk még kicsit arra, hogy esetleg aki most itt nézi az adásunkat és látogat most az ASA oldalára, és kedvet kapna esetleg, akkor még van-e hely, vagy ha van, akkor mennyi, és hogy lehet-e még nyilván jelentkezni? Hát azoknak azt üzenném, akik csapatvezetői ambíciókkal el vannak látva, hogy csapatvezetőből mindig hiány van. Tehát csapatvezető mindig jelentkezzen, aki komolyan gondolja. Mert nagyon sokan csapatvezető, van egy csapatom, van 2 pilóta, az megy, azt kész. Nem, a csapatvezető munkája még sokkal komolyabb, mint a pilótáé. Úgyhogy tényleg aki komolyan gondolja, az jelentkezzen csapatvezetőnek. A fórumban lehet jelentkezni, ki kell tölteni 2 vizsgát, amit majd nem sokára frissíteni fogunk, mert ezek javarészt még a Formula Hungary is vizsgafeladatok. Mi majd ezeket frissíteni fogjuk időközben. Hát pilótával is, hogyha jól láttam, akkor még van hely a VMT Hopinál, és hát a Monster Racing Teamnél pedig 2 üres hely is van. Ugye a sajnálatos incidens követően, úgyhogy mindenképpen még a pilótáknak is és a csapatvezetőknek is lehet jelentkezni, de mindenképpen olyan fiatalok, illetve hát idősebbek jelentkezését is természetesen fogadjuk, akármilyen korban van az illető, és akármilyen nemű is, tehát ez nem terjed ki csak a férfiak játékára, mert 2 női csapat vezetőnk is van, és nem fogjátok elhinni, de a 2 legkeményebb csapatvezetőről beszélünk. Tehát a Beast és a Sylvie a 2 egyik legkeményebb csapatvezető, akit valaha láttam. Ők minden futamon itt vannak, minden futamon. Hát hogyha meg kell dorgálni a pilótákat, akkor kegyetlenül megdorgálják, de hogyha meg kell dicsérni, akkor megdicsérik. Nagyon, nagyon keményen ott vannak. Hát nők jelentkezését is természetesen szívesen fogadjuk. Úgyhogy még lehet jelentkezni. Még friss a szezon, még csak az első versenyhez közeledünk. Még lehet. Értem.
Na hát akkor, hogyha ezen kívül ugye valaki valamit esetleg nem értett volna, akkor nyugodtan ASK TS-en is, vagy a SSTV TS-en is megkeresheti Kovalcsik Tamást, és akkor amiatt még ezt befejeznénk, térjünk ki egy kicsit így rád, ugye, ha jól tudom, akkor most nem indulsz a bajnokságba, viszont tesztpilóta szerepet úgy töltesz be, hogyha két csapatnál, hogyha nem ezt meg a létszámjuk, ugye a Kefka és a Memphis. Szerinted lesz-e olyan alkalom, amikor úgy döntesz, hát be kell ülnöd, és úgy döntesz, hogy beülsz egy futamra? Hát most a monzai futamra is be fogok ülni mindenképpen, tehát ugye a Kefkán, a Kefka, ugye az alapítványunk csapata, hát az alapítványunkban én is kurátor vagyok, úgyhogy mindenképpen majdnem, hogy kötelező abban az ASZK-os csapat munkájában is tevékenyen részt vennem. A SimSport TV, hát ugye mind a ketten SimSport TV-sek is vagyunk, tehát majdnem, hogy azt a két csapatot úgy magaménak érzem. De másik csapatnak a megkeresését is természetesen örömmel veszem, hogyha például tesztpilótának akarnak hát szorgalmazni engem, bár én azért nem jelentkeztem komolyan a bajnokságban, mert ugye a bajnokságomat hát ketté törné egy ilyen kisebb ügy, mint a vizsgai időszak, ami úgy kb. Másfél hónapon keresztül fog tartani, és pont a bajnokság kellős közepén. Úgyhogy egy csapat sem venné jó néven, hogyha én másfél hónapig nem jönnék egy ilyen kijelezett mezőnyben. Úgyhogy én ezért nem jelentkeztem komolyanban, de versenyezni mindenképpen szeretnék. Az élmenőkben biztos nem fogok beleszólni. Maximum akik hátra maradnak és nem megy olyan jól, velük elcsatázgatok. Nekem ilyen nagyon hobbi. Tehát ez a rendkívül hobbi, hogy csak úgy beülök és akkor mókázunk egy nagyot. Nekem most ez lesz a bajnokság. Természetesen azért, hogyha mögöttem jönnek valakik és el kell engednem őket, azt el fogom engedni, tehát azt nem fogom lemókázni, de nekem ilyen lesz ez a következő bajnokság. Értem, na hát akkor hagyd legyek én az első, aki itt élőadásban már most előre neked sok szerencsét kíván a vizsgáthoz is, valamint ugye majd most indul a liga és a liga vezetéséhez is, és hát akkor köszönöm szépen, hogy itt rendelkezésünkre álltál, és elmondtad ezeket a fontos információkat. Én köszönöm, hogy meginterjú voltál. És akkor találkozunk még majd legközelebb. Akkor köszönjük most Kovalcsik Tamásnak. Sziasztok! Köszöntünk szépen! Hát ez volt az a bizonyos interjú, szervusztok, újra itt vagyok élőben Horcsa, és közben már megjelent a rajtrács, illetve a második edzésen futott leggyorsabb kört láthatjuk, amit Zsupi Zsupanek Bence futott, és eme rövidke bevezetés, ASK-s bevezetés után most már gondolom... Ezt nevezette rövidkének? No, mindegy. Most már mindenki tudja, hogy miről van szó, és Úgy van, egy teljes körű ismertetőt kapott mindenki az ASK életéből, illetve igazából hogyan nem zajlik tudom, az élet. Kedves kollégáktól, de még nálam van 8,5 perc az interjúból, de szóltatok, hogy vége van, és ahogy hallottam, el is köszönt mindenki, úgyhogy valószínű, hogy vége van. Szóval akkor jövünk. Hamarosan. Úgy van. Egy pici reklámszünet, és jövünk a futammal. SimSport TV. SimSport TV. Magyarország vezető szimulátoros tévéje. Akkor megérkeztünk élő hanggal és felvett futammal az ASK 4. szezonjának szezonnyitó futama következik. A rajtrácsot láthattátok egy pár percig az interjú végén. Nem játsszuk újra az interjút a későn jövőknek, aki kimaradt, az nem maradt, vagy letöltheti a SimSport TV oldaláról majd a letöltések közül, illetve megnézheti majd a YouTube csatornáján a SimSport TV-nek a riportot, és majd a teljes futamot is természetesen. Aki esetleg még nem tudná, hogy ki vagyok, illetve vélhetően kiül mellettem, jó magam Horcs, és itt ül mellettem Beast. Köszöntelek, Beast.
Én is köszöntelek Nézőfelületemben. benneteket, kedves nézőinket is, és akkor, ahogy láthatjuk, Zsupanek Bence vezeti föl a felvezetőkört, bemelegítőkört. Mellőle Gergye Norbert fog indulni, a Happy Band versenyzője, a Hooters versenyzője ugye Zsupanek Bence. Gergye Norbert a második rajtkockát szerezte meg az időmérőn. Kovács Ádám. Monster Racing versenyzője, és mellőle Hammer Bálint fog indulni, Látom, aki a, Haminak még mindig igen, fordítva fogod igen, mondani a nevét. aki a Golden Arrows versenyzője, Ami piros autóban. ami piros autó. Utána Jecs Miklós, A másik szintén Hooters. Hooterses, és utána következik Nyilas László, ő is a Golden Arrows, utána Bordás Szabolcs, Monster Racing, Papiszta Sándor, ISD Dunafer, Major Roland, Memphis SSTV, Igen, ugye ő is ASK bajnok, Major Roland is. úgy van, Rudas István, M&M's Racing, Áfora Erik, Dark Future, Kovács Benjamin, Memphis SSTV, Györfi József, MX Energy, Csiszári József, Sim Racing Team, Horváth Ferenc VCRC Goldwings, Réti Attila M&M's, Bujka Árpád ISD, Helyes Ádám Happy Band, Farkas Dávid VCRC Goldwings, Matolcsi Gyula Kefka, majd utána Bíró Bence IRDT, és Hova nem indult el. Közben gyulladnak a piros lámpák, ugyanis elérkeztünk a felvezetőkör végéhez, és elindul a mezőny, a rajt elindult, és úgy látom, hogy Zsupi jól kapja le a rajtot, meg is tartja az első helyet, viszont Kovács Ádám és Hami a negyedik helyen fog fordulni. Pici lögdösődés van, de úgy látom, hogy nagyjából mindenki eljön. Nem mindenki. Kit látok itt? Ő nem Lionel lesz, hanem Matolcsi Gyulát a Kefkától. Ő fölragadt sajnos a rázókőre, de jöjjünk ide az elejére. Tehát Zsupi eljött az élen, mögötte jön Kovács Ádám, és Hami vissza fogja engedni. Igen, Hami visszaadja a negyedik helyet, sőt így többet veszít. Sikerült levágni a sikánt, úgyhogy az nem lett volna jogos előzés, és így folyamatosan veszti el a helyét. Gergyi Norbert a Happy Band-től így följött az 5. helyre, Bordás Szabolcs pedig a 4. EDRT-től. És az első helyen hatalmas a csata, utána pedig jönnek a többiek, azért kígyózó ez a sor. Öröm látni ennyi formaautót, hoppá! Itt történt egy kisebb koccanás, de aztán eljöttek sorban a többiek, mindenki. Jecs Miklós van bajban, olyannyira bajban van, hogy el is megy mellette Bordás Szabolcs. És jön a célegyenes, lehet, hogy nem volt ez jó ötlet Szabolcstól. Szélárnyékból majd megnézzük, Jecs tudja valamit kezdeni ezzel a sárga-fehér autóval. És féktávon, hopp, itt valaki elment egyenesen a féktávon, nem is egy ember. Kova autóját látom, ami ugye nem Kova autója, hanem ha jól rémlik, akkor Major Rolandé, azt hiszem, de most nem vagyok benne biztos. Hirtelen történtek a futam előtt pilóta cserék. A szerződéseket az utolsó pillanatig voltak, akik halogatták, de jöjjünk ide az első helyre, mert ez sem dőlt el. Kovács Ádám próbálja megelőzni Zsupit. Második körben még hatalmas a csata, azt a mindenit. Nagyon közel, nagyon közel. Nézzük a féktávot. És nincs előzés, nincs egyelőre előzés, de folyamatosan bújik Kova Zsupi mögé. És utána ugye jön a csapattárs, Bordás Szabolcs, majd a másik Hooters-es, ott helyet cseréltek. Pontosabban szendvicsbe vannak. Médiátések, és a parabolikából kijövet, egy picit koc talán volt a kigyorsításban, és ezért történt, hogy
Kovács túl szűkre vette, na a féktáv sincs meg, és Bordás Szabolcs elrontja a féktávot. Hopp, és majdnem ő is felragad a rázókőre. 5., 6., ez sok vesztés, sok helyezés vesztés. Menjünk a második helyre, mutatod nekem, mert Kovács Ádám viszont nem adja föl! Na ezt bírják-e? Bírják-e végig idegekkel? Meg kell, hogy mondjam, nem csak ott van csata, hanem hátrább is van, 6., 7., 8., 9. helyen, sőt a 12., Hát még nagyon egyben van a 13. mezőny. helyen is, igen. Teszel ki nekünk egy... Próbáljuk meg. Éppen, hogyha jól látom, a 9. hely Gergye Norberten áll a másik kamera. Ó, és Kova ebben a pillanatban beesett a parabolika bejáratánál. Zsupi elé. Na, ez kitart-e a célegyenes végéig? Úgy látom, nem, a Hooters-es autó jobban be van lőve az egyenesre. Közben a háttérben Hami is előz a 3. helyért. Jecs Miklóst előzi meg a 3. helyért, és Kovácsnak pedig sikerül megtartani az első helyet a célegyenes végére. Ott hátul viszont kicsi ütközés volt Jecs és Hami között, de Hami a 3. Na nézzük az első sikánt. Nagyon veszélyesek ezek a sikának, ezek a féktávok. Nagyon ügyesen veszik a versenyzők egyelőre. Hibátlanul. Nem tudom. Aha, tudom már, mit akarsz mutatni. Igen, egy pillanat. És meg lesz az is. Úgy van, ezt szerettem volna, hogyha kitetted volna, hogy lássuk, hogy ki hanyadik helyen a sor, és ott van tartózkodik. hátul a középmezőnyt. Nézzük, a középmezőnyben is hatalmas csaták, kifékezések. Lehető legszélesebben próbálják venni a kanyarokat, és szépen És hát harcol egymásról a sajnos mezőny. van, akinek már befejeződött a futam, mert Matolcsi Gyula ugye nem tudta leszedni a rázókörről az autóját. Bíró Bencét is bent látom már a boxba. És akkor egy újabb kör kezdődik, az 5. Zsupi hatalmas lendülettel jön ki a parabolikából. Kitart ez a célegyenes végig, nagyon közel van a két autó egymáshoz. És nem sikerül rövidebb féktávot venni. Kovács Ádám továbbra is az első helyen van. És hogy nézem a köridőket, ők ketten a leggyorsabbak, még így, hogy csatáznak, így is 1.26-os köröket mennek, 1.27 alatt itt, és Hami csak 27 felett tud menni, mögötte Jecs pedig 28-1-et futott a legutóbbi körben. Hatalmas sor van a középmezőnyben. Nyilas némileg meglepetés nekem, hogy csak azt pont nem látom, hogy hanyadik helyen van. 11. helyen van most jelenleg Nyilas László. És Major Rolandot támadja erőteljesen. És lehet, hogy meg is lesz az erőzés. Úgy van, meg is van a várjál, nem, elfékezte, nem, és nem. vissza. Nem sikerült neki Nem az a kanyar. sikerült. És most megint előtte van Major Roland. Közben láthatjuk az első helyért is a csatát. Na, a parabolikában. Nyilas megint jobb. Majd jön ki. Rudas is a 6., 7. helyen, és gyorsan. Az Áfra Erik, nem Major Roland, de Áfra Eriket támadja. Ja, igen, én néztem félre, bocs. Igaz, Ott igaz. viszont valaki elvitte a táblákat szerintem. Nem nézed meg azt, hogy ki volt? Az most lehetett, mert most, mintha most láttam volna a felhőt. Nem füstfelhőt is, de nem fontos. Gergye Norbertet támadja Major Roland, akit az imént említettél.
Közben a 14.-15. helyért is hatalmas csata van Kovács Benjamin és Farkas Dávid között. Farkas Dávid között. Lépünk egyet előrébb. Gergye Norbert a 7. helyért megy. Kapiszta Sándort előzte meg ebben a pillanatban. Jaj. Nagyon szoros. 3-as lett ebből. Kivédi jobban az ívet. Csodálatos. Abból nem lett ütközés, nem tudom, hogy nem lett. Megoldották. Nagyon nem hirtelen lett belőle. évváltás volt, de... Igen, jó kérdés, Atyú, itt a cseten, hogy ki hány kiálláson lesz. Hát majd meglátjuk. Szerintem az egy kiállás is... Ott egy picit nem akartak beférni a srácok. Az egy kiállás is kivitelezhető, illetve a 2 is. Majd meglátjuk. Na, itt egy szép kis 3-as alakult ki, a 7. helyért folyik ez a csata. Gergye Norbert, Kapiszta Sándor és Major Roland között. Úgy látom azért elég sűrűn használják a füvet a srácok. Ilyen félkerékkel, szerint jól tűri ez a Forma 1-es autó. Teljesen kimennek a pálya szélére, és közben is jól tapad az autó. Kapiszta Sándor van folyamatosan Gergye Norbert szélárnyékában. Egyelőre nem tudja előzésre váltani. Menjünk egy párossal előrébb. Rudas István és Bordás Szabolcs is küzdenek itt egymással. Most már körök óta. Nem tudom, nem szakadozott szét a mezőny, pontosabban szétszakadozott a mezőny. Viszont, de kialakultak a párok. Szép kis illetve párok triók, alakultak ki. és Kapisztának nem sikerült ez a féktáv. Úgyhogy Gergye Norbert visszakapja tőle a helyezést, úgy van. Itt is van egy 3-as, Nyilas van bajban, hogyha jól látom. Úgy van, a 10. helyen Nyilas, és mögötte Áfra Erik és Györfi József, hogyha... Az MX Racing Team, puskáztam, nem tudom, hol volt írva zászlajukra, vagy a... Szányra, hátsó szányra. Tehát itt is egy 3-as a 10. helyért. Györfi József van a 12. helyen, Áfra Erik a 11. és Nyilas László a 10. Most Erik van támadási pozícióban, de szépen átdobta a kerékvetőn. Még egyszer, ezzel jó lendületben tud ráközelíteni Nyílra, de aztán az egyenesben valahogy ez a piros autó, ez jobban szuperál egyelőre. Csak jól sejtettem én, és csak a szín kombináció, mert nagyon zavarban voltam, hogy Erik nem a Dark Future Teamben van, de hát Erik a Dark Future Teamben van, Györfi nincs. Györfi az, aki a Dark Future, meg a másik pilótája az a Léner Péter. Igen. Csak én ugye... Ez egy kicsit... Kicsit pattant a kerék. Boxosra sikerült. De hát majd Györfi majd visszazárkózik, hogyha tud. Mindenki a lehető legrövidebb féktávot vette. Ennek köszönhetően egy pici koc volt a dologban, és akkor a 6. helyre jövök, mert Bordás Szabolcs megelőzte. Nem előzte. Nem előzte még. De megelőzte. Bordás Ja, igen. Szabolcs megelőzte Rudas Istvánt, így Bordás Szabolcs az 5. 9. körben járunk. Hány kör is lesz? 39? 39, úgyhogy van még. Jó. Azt mondtad, hogy itt a 14.-15. helyen Kovács Benjamin és Farkas Dávid
találtak egymásra. Hát ők a gyakorlatilag kezdetektől igen, ezt fogva akartam mondani. egymásra találtak. És most nagyjából úgy néz ki, hogy itt van konkrétan test-test elleni csata, a többiek kicsit beálltak vonatba. És hogy ki jön mögötte? Hát Réti Attila jön mögötte, aki kérdezte. És aki válaszol. És akkor Kovács Benjamin próbál elmenni Farkas mellett, ami nem sikerül külső ívről. És akkor már így kérdezted, Atyó, nem gyorsabb Atyó, mint az előtte haladó kettős, egyelőre legalábbis úgy néz ki az utóbbi körből. Kovács Benjamin viszont nagyon-nagyon. És Kovalcsik most van a boxban? Major Roland van a boxban. Major, ja igen, mert igen, jó, ő van Major abban az Roland. autóban, igen. Major Roland meglátogat. Ó, ott egy kerék! És ott egy kerék. Ott egy kerék! Azt megkeresem, azt, hogy azt nézzük meg, hogy mi történt és kivel. Na, ő már nem fog tovább menni szerintem. Közben Kovács Benjamin még mindig Farkas nyakában. Egy kerékből elég nehéz megállapítani, hogy az melyik versenyzőnek az autója lehetett. Kapiszta Sándor lesz szerintem, nézd meg őt. Igen. Na, akkor nézzük meg ezt az esetet, de előbb várjuk meg ezt, hogy mi lesz ebből, mert Kovács Benjamin... Nem, a VCLC-s autó mögül, ahogy kibújik szélelnékből Kovács Benjamin, eltűnik a sebességkülönbség, és Farkas pedig védi a belső ívet. Na és akkor egy... produkálunk itt mindjárt, hogyha sikerül... hogy mi is történt. Kapiszta Sándorral a 8. helyről sikerült neki egyenesen menni. Hát És teljesen elhagyni az lebontott. autó felét, az nem csak egy kerék lebontotta. volt, hanem... Lebontotta teljes egészében. Kovács Benjamin pedig továbbra is észveszejtően próbálja megelőzni Farkast, akivel nem tud egyelőre elbánni. Menjünk közben a 10. helyre nézzünk. Igen, mert Györfi József és Áfra Erik az, aki a 13. kört megkezdve próbálják dűlőre venni a dolgot, nagyon közel egymáshoz, és Györfi végül az, aki enged a féktávon. És ezzel Áfra Erik lesz a 9. Nyilas László a 8. helyen van, ő még szerintem, sőt biztos is, hogy nem járt boxban. És Gergely Norbert a 7. Rudas István pedig a 6. 10. 9. Igen, Áfra Erik az előbb ment el Györfi mellett, És most vissza is vette. kanyarodnak a parabolikába. Kovács Benjamin és Farkas Dávid között továbbra is Ők ugyanaz nem a bírnak szituáció. egymással.
14. helyen van, ugye Major Roland, őt láttuk már a boxban, de nagy a helyezkedés megint. Nem, szépen védi Farkas a belső íveket, és Kovács nem tud így mit kezdeni vele. Györfi József lelassult itt a sikánba. Na akkor úgy látom, hogy meg is van, hogy mi történt vele. A 11. helyre miért sorolódott vissza. Na nézzük. Ugye Györfi és Áfra, akik csatáznak egymással, és jön a célegyenes utáni féktáv, ezt nagyon szűken szerette volna venni, vagyis pontosabban, hát ez egy kis lag, hát nem kicsi. Belaggolt. És a lagból egy ütközés, és Györfi ezért sorolódik vissza, mert itt ő megfordult, Áfra Erik szerencsésen megúszta a dolgot. Közben viszont amit látok az élőképen, hogy Farkas nagyon nagy gondban van, ugyanis Ketten is körbe fogják. úgy látom, Major Roland, hogy Major és Roland Kovács, elment mellette, Kovács viszont Benjamin. Kovács Benjamin mögötte maradt. Tehát Major Roland annyival gyorsabb, hogy simán el tudott menni, Benjamin viszont nem. Tehát akkor Kovács Benjamin és Farkas között továbbra is dúl a csata. És akkor menjünk egy picivel előrébb. Az ütközés után Áfra Eriket utolérte Horváth Ferenc. Közben úgy látom, hogy Györfi József ki is ment a boxba. Ugye a Hát sérülés után ki kellett neki Hát itt egyből a mennie. 14. körben talán még meg is még jó is a... Picit változtat a taktikán, Igen. box taktikán. Áfra Erik viszont szerintem el fog Horváth Ferenctől távolodni, ugyanis ugye az ütközés, amit az előbb láttunk, következtében esett ennyire hátra, hogy tudja őt támadni Frankie. Nyilván viszont a 6. helyen szépen lassan jön fölfelé. Kovács Ádám az 5., Rudas István a 4., Jecs Miklós a 3., és jön be a boxba a 14. körben. Hát 33 körös a... 39 körös. 39... Jó. Semmi gond, kijavítalak. Nem tudom, ez lehet, hogy Jecsnek még 2 kiállás lesz. Igen, nagy valószínűséggel nem fogja kibírni a gumi. Hoppá, Rudas is hibázott a célegyenes végén. Hamer Bálint a 2., Zsupi pedig az 1. És hát azt nézem a köridőkből, hogy hát ők körülbelül azonos köridőket futnak egyelőre. Tehát állandó súr közöttük Picit szerintem most lenyugodtak a kedélyek, majd a box kiállások befejeztével látunk ismét egy tiszta képet, hogy ki hol tartózkodik. És Helyes Ádám zárja a sort azok közül, akik még a pályán vannak, 16-an vannak a pályán, és akkor mutatod, hogy Kovács Benjamin és Igen, Farkas. ők közöttük van a legkisebb különbség, tehát ők csatáznak. Már jó pár körön keresztül oda-vissza. Kovács a tavalyi szezonban is a Memphis SSTV-nél volt, Farkas viszont egy újonc versenyző a WCRC igazolásában. Most mutatkozik be az ASK-ban először. Amennyire Benjaminről tudhatjuk viszonylag, ha melyik pályán elkapja a ritmust, ott szépen megbízhatóan tudja hozni a formáját, és tudja hozni a köridőket. Igazából én valamennyire ismerem Farkasnak az előéletét, ő is erről híres, tehát nem is feltétlenül a leggyorsabb versenyzők közé Igen, konstans tartozik, tudja de futni a köröket, és nagyon kevés hiba lehetőséggel, hiba százalékkal azt a futja tempót, végig a futamját. azt a járókeretes tempót tudják mind a ketten Úgy van. biztonságosan, Úgy van. amit megtanulnak. Nem feltétlenül a Na, leggyorsabb versenyzők. most a balosra is ott van Kovács Benjamin, na nézzük, nem fért be. Nem fért be, pedig ez most már majdnem megvolt. Szegény. 15 kör óta szerintem ezt csinálják. Na most
Most sem. Csak becsapós ez a kameraállás. Igen, és hogy előre jeleztem, Horváth Ferencről kezd Áfra Erik leszakadni, és kezd Bordás Szabolcsra fölzárkózni Áfra Erik. Azt nézem, hogy Bordás Szabolcs 1.27 hít, és Áfra Eriknek nem értem azt a körét, amit látok. Közben egy Hát kis az nagyon helyzetjelentés, akik feladták eddig Zsupi a boxban jelentem a 16. kör végén, a 17. kört kezdte meg, amikor Zsupi a boxba látogatott, és így az 5. Hát hely ez lesz még, az övé. ez még esetleg egy kiállásosnak, egy eltolt egy kiállásosnak még összejöhet. Na majd meglátjuk, hogy hány kiállása lesz Zsupanek Bencének. Közben szabad ne felejtsd, elmondom, hogy kik azok, akik már feladták a küzdelmet. Réti Attila, Kapiszta Sándor, Bujka Árpád, Csicsári József, Bíró Bence, Matolcsi Gyula. Ennyien adták föl. És jelenleg, ha jól látom, akkor Hammer Bálint vezeti a futamot. De hát még neki is ki kell jönnie a boxban. Horváth Ferenc Kicsit meglátogatta a sóderágyat. Az első lezmót nem sikerült falmentesen venni. 5. hely. 5. hely, Zsupi előzi Nyílt. Egyébként az előbb eszembe jutott, hogy Nyilasnak most így, mint csapat egységben lehet, hogy egy picit tartania kellene Zsupit, hogy Haminak egy pici kis esélyt adjon arra, hogy feljezárkózhasson a kerékcserék után, de egyelőre ez úgy néz ki, hogy nem jön össze. Bár még itt a célegyenesben most visszatámad, és egész jó helyzetben lenne a belső íven, de nem tud rövidebbet fékezni, mint Zsupi. Így Nyilas az 5. helyen van, Zsupi pedig a kerékcseréje után egyből az első kivezető körén egy erőzéssel a 4. helyre jutott. Nézelődik Nyíl, de ez szerintem nem. Igen, azért nem értettem a körödet, Fletron, mert 1.29-es volt, de aztán rájöttem, hogy szerintem ebben box volt. Hami vezeti tehát a futamot, de ő még nem volt Hát boxban. ő még nem volt boxban. 1.27-es köröket fut, Rudas is 1.27.8. Kovács Ádám a 2. helyen. És Kovács Benjamin is meglátogatta már a boxot, most jelenleg a 14. helyen van, tehát Farkas megszabadult tőle kis időre, na majd meglátjuk, hogy mi történik, hogy összetalálkoznak-e még, vagy hogyan lesz a box kiállásuk. Tehát a lényeg, hogy Kovács Benjamin már egy box kiállással előrébb van. Zsupi a 4. tehát, és úgy néz ki, hogy nem tudja tartani. 1.26.8-at futott Zsupi, és 1.28.4 mögötte Nyilas a kopott gumikkal. Hát szerintem lassan mindenkinél időszerűvé válik az, hogy meglátogatja a boxot. Lassan már egy kiálláshoz is jó lesz ez. Igen, akik most készülnek kijönni, ők valószínű. Viszont Abgyörfi egy picit elhagyja a pályát a 13. helyen, és ott volt egy előzés. Igen, Gergye Norbert ment el Farkas Dávid mellett. Igen, Gergye egy másodperccel jobb kör fut, mint Farkas. Farkas még nem volt a boxban. Gergye Norbert viszont igen. Tehát ez nem teljesen a valós. Az a kérdés, hogy Farkas be tud-e jönni a kerékcsere után Kovács Benjamin elé.
vagy az a csata is elmúlik. És Gergely Közben a Norbert, negyedik helyről Rudas István is kiállt. igen, szépen Boxolni. lassan most már. Ő viszont most gyanús, hogy egy kiálláson lesz, hát aki a 20. körben, 19-20. körben áll ki, gyanús. És Áfrerik is most jön. ki a... Akkor itt vannak az egy kiállásosok. Sasok. Íme, Áfrerik most jött ki a boxba. A 12. helyen van így, hogy megállt a boxban. És Farkas és Gergely Norbert, akik lépdelnek előrébb. Igen, Áfrerik. Ja, értem, mit szerettél volna. Nem teljesen vagyunk szinkronban. Igen. 8. helyen állok. Második. Lesmó. Pici kis technikai megbeszélés, szinkronizáltuk az óráinkat, egymáshoz állítottuk a két visszajátszásban, és közben Bordás Szabolcs a 6. helyen, Jács Miklós pedig az 5. helyen. A parabolikában igen csak becsúszott a hátuljának a útászos autónak, nem tudom, ez egy tej, élet, erő, egészség. Vagy nem. Farkas még mindig nem volt a boxban, ezáltal a 8. hely. Az övé. Nyilas ugye volt már a boxban, Major Roland is volt, és akkor Áfrerik és Györfi között lesz csata. Még helyet cseréltek. A kerékcseré után. Igen, a kerékcsere után, igen. Hogy Erik elment Györfi mellett a kerékcsere előtt, de most viszont És úgy látom, hogy Horváth Ferenc is volt kint a boxban már, legalábbis a helyezéséből. Igen. Igen, ő Áfredik mögé jött vissza a 13. helyre. Györfi viszont maga mögé utasította Eriket a kerékcserék okán. Érdekes, ezt az Ascarit nagyon másképp veszik a... Most jön ki Farkas Dávid a boxban. Igen, és akkor majd ráállok szerintem Benjaminra, hogy vajon hova sikerül-e Benjaminnak megelőzni, mert úgy nézett ki, hogy a pályán nem nagyon sikerült, de egyelőre Áfrerik birkózik Györfivel. Na nézzük, na nézzük. Külső évre kényszerül. Ez nincs így meg. Na nézzük, Horváth Ferenc elment, itt van Farkas, és sikerül Kovács Benjaminnak elmenni? Sikerül Kovács Benjamin a box taktikájának köszönhetően úgy néz ki, hogy megelőzi Farkas Dávidot, közben Áfrerik is megelőzi Györfit, vagy nem, nem előzi meg, ugyanis sikerült levágnia a sikán, és a Lesmóban újra 11. helyen fordult Áfrerik. Igen, és menjünk előrébb, mert ez a fontossági sorrend. Jács Miklós és Bordás Szabolcs. A 4. helyért folyik a küzdelem. Mennyire másképp vette a sikán, de nem lett jó a kigyorsítás. Pedig majdnem meg volt a kijárat. Jön majd egy másik jó féktáv.
de itt nincs elég közel Voltás Szabolcshoz. És úgy látom, Györfi József megint hibázott egy kicsit, megint a sóderágyból szedte vissza az Igen, nem autóját. sikerült a parabolikát teljesítenie, úgyhogy És megint a boxba megy. Hát ez nem az ő futama. nézzük a szélárnyék segít a Jecsikóson. Itt az elindult a hátulja, nagyon durván rátette a rázókőre, viszont a Ascariból kijövet ismételten ott van Bordás mögött közvetlenül. Kis helyet kellene hagyni a kigyorsításra, úgy van. És aztán rágyorsítani a célegyenesben. És elmondanám neked, hogy helycsere történt Kovács Benjamin és Farkas Dávid között. Amit megnézek gyorsan, hogy történt, mert ez nem most történhetett. Ojjaj, mekkora baleset! Azt a mindenit! Ez egy ráfutásos baleset a célegyenes végén. És mindjárt úgy néz ki, hogy Bordás Szabolcs feladja, és Jecs is fel fogja adni. De akkor nézzük meg azt a másikat először. Ugyanezt történt egyébként Kovács Benjaminnal és Farkassal is, hogyha jól láttam. Akkor előbb nézzük meg azt, és utána Kovács Farkas mögött kivált szélárnyékból. És itt még nincsen semmi. Én nem is mondtam, hogy baleset történt. Akkor Csak hogy megelőzték egymást, ennyit mondtam. Tehát, hogy helycsere történt. akkor nem az előzést láttuk. Mindegy. Igazából azt láttuk. Csak ez egy annyira tiszta előzés volt. Igen, utána Kovács elhagyja a pályát a sikánba. Na nézzük azt a ráfutásos balesetet, mert azért az a 4. helyért ment. És valami nem egyetértés volt Bordás és Jecs között, az egyik autó hátulja, a másik autó eleje. A 25. körben. Ott van. Kimegy Bordás az ívre, hogy az íven fékezzen, viszont én nem tudom így most innen eldönteni, hogy hamar fékezette vagy sem. Jecs már úgy gondolta szerintem, hogy ő kívülről fog ráfékezni. És itt összedurran a két autó nagyon csúnyán. Az egyiknek a hátulja, a másiknak az eleje vált semmisé. Hát mind a ketten befejezték a futamot ezzel, kényszerű ok miatt. Sajnálatos, pedig jó helyen utaztak. Kapjuk közben az információt, hogy Jecsnek belagolt a gépe, és azért nem tudott rendes féktávot venni. És akkor a 26. körben Kovács Ádámot láthatjuk az első helyen körözni. Ő szépen lassan, de biztosan növeli az előnyét. 12 másodperccel vezet Zsupanek Bence előtt, aki a második helyen körözget, Hammer Bálint pedig a harmadik helyen van. Magányosan futhatja saját köreit. Most jelen pillanatban Zsup egy picit gyorsabb, mint Kovács, de nem jelentős, egy tized. És a 12 kör van még hátra. 13, bocsánat. Most 12.
Ím a második helyen Zsupanek Bence, és 4,5 másodpercre van tőle Hammer Bálint. Bordás Szabolcs a 4. helyen. Ó, és Gergye Norbert is kiállt. No, akkor ezt megkeresem, hogy itt mi történt. Jó. Közben teljesen a maradék versenyző, Rudas kicsit elrontotta. Hát ez a célegyenes végi féktáv, ez azért megviccel az embereket. Gergely Norbertnek megállt az autója, hogyha jól látom. Igen, igen. Erről nem tudunk semmit, hogy ez miért történt. Egyszer csak a 7. helyről félreállt a pályáról is. És ennyi. Azt nézem, hogy Rudas és Nyilas között vajon csökken a különbség, de nem. Viszont láttam egy csatát a lekörözött versenyzők között. Helyes Ádám és Györfi 12. helyért csatáznak, és közben Nyilas fogja őket lekörözni. Csak itt bezavarta még a számítógépet a... Igen, helyesen elengedi, nagyon szépen, nagyon előzékeny volt, hogy biztos, hogy ne akadályozza a gyorsabb versenyzőt. Bár érzésem szerint ez egy picit túlzás volt, lehet, hogy meg lehetett volna várni az egyenes szakaszt. Györfi most jelentős erőnyre tett szert a csatájukban a 12. helyért, Nyilas pedig bújik szélárnyékban, de hát ez meg lesz szerintem. Bőven. És hamarabb is fékez Györfi. És akkor így sikerült a... pedig hamarabb fékezett. Na, ez érdekes. Féktávot hamarabb megkezdte, utána viszont úgy néz ki, hogy ebben a tempóban nem sikerült neki rendesen abszolválnia az első sikánt. Helyes, tehát a 13. helyen, és akkor ezzel tőle is egy hiba. Na, akkor hiba hátán. Különbségek. Hova tűnt Kovács Ádám? Miért van a 3. helyen Kovács Ádám? Kovács Ádám boxban volt. Kovács Ádám a boxban volt a 28. kör elején, és azért a 3. helyre esett vissza. Na, ez meglepetés. Hammer Bálint a második, és 10 kör van már csak hátra. 11 körre bement a boxba Kovács. Na, nézzük a köridőket. De szerintem... És ezzel Zsupanek Bence az, aki vezeti a futamot. Na, ő vajon végigbírja egy kerék cserével, vagy sem. Itt van Zsupi, aztán Hami, utána pedig Kovács jön. 1.27-es, 1.27 alját fut még Zsupi is, és Hammer Bálint is. Azok még jó köridőnek számítanak. Kovács Ádámnak ugye most nem tudjuk a köridejét, mert ebben benne van a kerékcsere is. Viszonylag közel van viszont Hamihoz 3,9 másodpercet, de Hami is folyamatosan közelít Zsupanek Bencére. Már csak 3,8 másodperc van kettőjük között, pár körrel ezelőtt még 5 másodperc volt a különbség. A többiek pedig... Hát a legkisebb különbség talán Györfi és Helyes között van. Ismételten ők kezdenek összerázódni, 1 másodperc van kettőjük között, 50,5 másodperc van a két WCLC és Farkas Dávid és Horváth Ferenc között is. Meg bekapcsolhatnám a feliratot, hogy Kovács Ádámot látjuk, aki a 3. helyen van jelen pillanatban. A második helyen Zsupi is a boxban. 9 körrel a vége előtt Zsupi is meglátogatja a boxot. Na, akkor ki van egy kiálláson vajon? Rudas a 4. ezzel.
azt maximum annyit egy másikat. Zsupanek Bence tehát a harmadik helyen van. Na akkor az a kérdés, hogy Hami jön-e a boxba. Mert ha Hami jön a boxba, akkor nem a címvédő nyeri a monzai futamot. Viszont hogyha nem jön a boxban, akkor esélyes rá. Majd most látok egy köridőt, hogy Kovács mire képes, milyen köridékre. Hami tartja a 20. Ajaj! Ajaj! Hammer Bálint akkor is bajban van, hogyha nem megy ki a boxba. Ugyanis Kovács Ádám egy másodperccel gyorsabb, mint Hami. Egy másodperccel. Hami futja a 27 alját, Kovács pedig a 26 alját. Húha! Húha! Ebből még csata lesz a végére, hogyha Hami nem jön ki a boxba, viszont ha kijön, akkor egyértelmű Akkor a helyzet. egyértelmű, hogy nem lesz meg Na de régen az első hallottam már helye. a hangod. Igen? Hát kapom Többiek itt is a háttérben hiányolták? a feladatokat, úgyhogy ilyenkor nem biztos, hogy meg tudok egyből szólalni. Nagyon jön. Nagyon jön Kovács Ádám. 1,8 másodperc már csak kettejük között a különbség. Ugye erről a pályáról tudni kell, hogy a fékeket is eléggé igénybe veszi meg. Hát Igen. gumival is nagyon gazdálkodni kell, takarékoskodni kell. Gumi és fékgyilkos pálya. Pont néztem itt az előbb, hogy elment az autó, hogy fel volt ízva. Igen, gyakorlatilag minden féktávon ízik a fék, ugyanis hatalmas sebességgel mennek ezek az autók a monzai pályán. Az egyik leggyorsabb Forma 1-es pálya ez a monzai. Hát szétterült a mezőny. Itt jönnek az izgalmak az utolsó pár körre. Az izgalomat pedig Kovács Ádám nyújtja nekünk, aki kétszer volt már a boxban, Hami viszont csak egyszer. Emiatt körülbelül egy másodperc elfut Kovács Ádám jobb köröket, mint Hami. És ebből bizony-bizony csata lesz. Bizony-bizony csata lesz az utolsó körökre. Még Gondolod, hogy fogja tudni Hami tartani? nem tudom, nagyon úgy néz ki, hogy nem. Szerintem nem. Aszkariba, Esélye az Aszkariban már nagyon látszott. Sokkal gyorsabb tempót tud menni Kovács. Na nézzük, szerintem meg is lesz. Hogyha okosan csinálja, akkor szépen rá tud gyorsítani a parabolikában. És el is megy mellette. Szűkebben tartja egy picit. Közelebbről elolvassák a reklámtáblákat. De még szabályosan a pályán belül volt a félautó, és Kovács a belső íven próbál fordulni, hát ez még most nem sikerült. Még most nem sikerült, 69 000 volt a célvonalon a két autó között a különbség. És a köridőben pedig 1 másodperc. Biztos vagyok benne, hogy Kovács Ádám ezt hamarosan bűrőre fogja vinni. Méghozzá a Lesmóban. Nem. De. Hami hibázik. A Lesmó 2-esben nem bírta ki ez az autó. Nem bírták a gumik, valószínűsítem. Kovács Ádám tehát vezeti a futamot 2 box kiállással, Zsupanák Bence és 2 box kiállással van. A harmadik hely Hammer Bálint. Hammer Bálint most Elfogyott ez az autó. Bizony.
Közben kapjuk Kovács Ádámtól az információt a cseten, hogy Haminak a fék az, ami megadta magát, így hát szépen lassan körözget. Hát, még van hátra 6 kör. Hát reméljük, hogy elég lesz, mert hogy Fék nélkül ez nehéz lesz. 10 másodpercre van tőle lemaradva Zsupi 10 másodperc, és 18-ra van Rudas István, tehát hát ez majd most látjuk a köridőket. Ezt a kanyart sem sikerült bevennie. Hát úgy néz ki, hogy nem akar megállni ez a piros autó. Igen, igazából ennél a versenyhossznál már nem árt azért legalább egy fél versenytávot letesztelni a tesztidőszak alatt. Ha mi egyetlen Nem egy is kanyart sem kanyarodik. tud bevenni, nem tud egyetlen egy féktávot sem bevenni, megcsinálni, nagyon lassan közlekedik a pályán. Hát olyannyira, hogy 1.33 volt az előző köre. Hát igen, abban volt a fallal a koc is ráadásul. Ja igen, hát de ez a köre sem egy túlzottan gyors kör. Saját magához képest is jó bő 2 másodperccel van lemaradva. Közben Györfi és Helyes között van csata élesben, miközben te figyeled Hamit, hogy mit tud alkotni. A 11. helyért harcolnak jelen pillanatban. Hát én azt figyelem, hogy Zsupanek Bence folyamatosan faragja a másodperceket le. Az előbb 10 másodperc volt, most már csak 7,5 másodperc előnye van. Hát igen, azt mondja, hogy ha jól látom, mindjárt látom a köridőket, 1.33. Azt jól látom, 1.33, amit Hami futott. Nem, 1.37.54-et futott Hami, és 1.26 hetet futott Zsupi. Hát az Ezek a testvérek számok között maguk is elé is beszélnek, 4 hogy másodperc. és van egy még körön. 6 kör. Helyes pedig nem tudja egyelőre Györfivel tartani. Pontosabban ezt a fél másodpercet tartja, tehát nem lesz belőle előzési szituáció. Íme Zsupi, és előtte ott van Hami. Zsupi már látja a Prédát, ott van előtte az a piros autó. Szóval igen, nem árt megnézni, hogy mit bír az autó hosszabb távon. Nagyon jók a alacsony kicsi féktárcsák és az alacsony fékhűtés egy-egy gyors körre. Tökéletesen belülhető az autó. Csak Hosszabb kérdés, távra. kérdés, hogy hosszabb távon kibírja-e. És ez egy nagyon lényeges momentum lehet ebben az ASK bajnokságban. Igazából, mivel azt látom, hogy a többségnek azért rendben van a féke, remélem, hogy erre is figyelni kell majd a bajnokság további részében. Zsupi a célenes végén, hát Hami nem tud ezekkel a fékek, de megpróbálja, Aha, és a de nem sikerül bevenni a... rendőrökön Igen, el is engedi Zsupi. keresztül bugdácson. Ez egy nagyon jó sikerült feature szerintem. Lehet, Már nem lehet, azért, most nem Hami miatt, hanem azért, hogy ilyenre is figyelni kell. Lehet Tehát figyelni az erre autó is. beállításainál nem elég az, hogy valaki egy körön gyors, hanem bizony-bizony be kell lőni ezt az autót Ahogy a hosszú távra. gumival kell takarékoskodni, és akár jól menedzselni a gumit, ugyanúgy a fékekkel is figyelni kell rá, hogy ne kopjanak el. És Hammer Bálintnak nem nagyon Szerintem megy. nem mond most már, hogyha Hami kim van a pályaszélén, mert szegény alig tud megállni a kanyarok előtt. De hát minden áron szeretné befejezni a futamot. Persze, hát ez jogos. Azért 36 kör után persze, hogy mindenki szeretné befejezni. De itt jön már a következő versenyző is, aki el szeretné venni Hamitól azt a harmadik helyet, Rudas István személyében, íme. És még 3 kör, vagyis hát most már csak 2. A 36. körben van Hami, és 39. Vagy 39 körös lesz ez a futam. És úgy néz ki, hogy ez a harmadik hely sem lesz meg
Hami számára. Igen, látszik, sokkal hosszabb féktávot vesz, és elsőre így Rudas sem tudta, hogy mi a szitu, ő is hamarabb fékezett. Egy picit el is indult az autó. Hát igen, mivel nem tudott Hami rendesen befordulni abba a sikánba, ezért kigyorsításra elég nagy. Eléggé megfogta a rázókövet. És szépen, Rudas szépen elmegy Hami mellett. Na hát ez a közvetítéseinket is meg fogja nehezíteni majd. Miért gondolod, hogy megnehezíti? Hát, hogy kinek milyen technikai, vagy vajon miért lassul le egy-egy versenyző. Hát Gergye Norbert is kérdéses, ő is egyszer csak félreállt a pályán. Igen, nála Minden. a motor úgy néz ki, hogy a motor nem bírta. Nem tudom, hogy milyen hűtéssel, illetve milyen motor teljesítménnyel mehetett. És Nyilas László és Bordász Szabolcs is helyet cseréltek. Igen. Ott valami történt Nyilassal. Igen, a 6. helyen van. Az 5. helyen volt az előbb még Nyilas, mindjárt. Lehet, hogy ugyanaz lesz a gond. Ahogy nézem Nyilast, Nyilas sem nagyon tudja a féktávokat már bevenni. Gondolom hasonló beállításon vannak. Itt van Nyilas. A célegyenességi féktávot benézi, itt már elveszíti az 5. helyét. És aztán rögtön, ha jól láttam, íme a következő féktávot is. Úgy néz ki, hogy Nyilasnak és Haminak is gond van az autójával. Ezt sürgősen orvosolni kell. Nem, ez vicc volt. Közben viszont Bordász Szabolcs az utolsó előtti körbe kezdett bele. Az 5. helyen. És Kovács Ádám pedig az utolsó körbe. Tehát az utolsó kör az ASK 4. szezonjának nyitófutamán Monzában. Kovács Ádám vezeti a futamot, és hogyha különösebb technikai problémája nem akad, akkor szerintem sikerül is megnyernie, bár ne kiabáljam el, de 15 másodperccel, hát már örül. 15 másodperccel vezet Zsupi előtt. Neki még fognak a fékek. Tehát nem globális a probléma. Hát ez ilyen örömkör. Kovács Ádámtől, csak el ne dobja. Ne legyen korai az az öröm. Én az Ascariból. Most már csak egy kanyar van a célegyenesig. Hát tapad az autó a főn is, úgy látom. Tehát Kovács Ádám az első helyen fordul rá a célegyenesre Monzában az ASK 4. szezonjában. Nyitófutamon. És megnyeri a nyitófutamot. Ebben a pillanatban átlépi a célvonalat. És mögötte Zsupanek Bence a 2. helyen fut be. Hooters Racing versenyzője közel a szerelőkhöz. Rudas István a 3. helyen. Már ő is igen. Nyugis kört megy, főleg meg, hogy mellette az egyik kollega. Györfi József volt mellette. Igen, előzékenyen a füvön engedi el. Rudas István tehát a 3. helyen, Hamer Bálint pedig végül a 4. helyen tudott befutni a futamon. Hát fékhiba technikai probléma miatt. Az 5. helyen Bordász Szabolcs jön, a 6. helyen pedig, és Jaj, még azt az egy kanyart próbáld meg. Mind a két
Mind a két Golden Arrows-os versenyzőnek ugyanaz a baja, szerintem méghozzá az, hogy elfogyott a fék. A kanyar bejáratokon látszott, hogy nem tudják bevenni a kanyarokat. És itt pedig az öröm. Áfrerik a 7. Igen, hát azért sárga minden, mert örömködnek. Itt van Áfrerik a 7. helyen, Farkas Dávid a 8. helyen, Horváth Ferenc a 9. Kovács Benjamin a 10., 11. helyes Ádám és 12. Györfi József, és a többiek nem tudták befejezni a futamot. Itt pedig a futam győztes Kovács Ádámot láthatjuk. Elmondod még gyorsan a Elmondom persze. Mindenki Első tudja a lett teljes sorrendet. Kovács Ádám, második Zsupanek Bence, harmadik Rudas István, negyedik Hamer Bálint, 5. Bordás Szabolcs, 6. Nyilas László, 7. Áfra Erik, 8. Farkas Dávid, 9. Horváth Ferenc, 10. Kovács Benjamin, 11. Helyes Ádám, 12. Györfi József, és a többiek pedig kiesők, ha jól látom. Major Roland, Gergye Norbert, Jecs Miklós, Réti Attila, Kapiszta Sándor, Újka Árpád, és még egy páran, akik ebben a listában már nem is szerepelnek. Igen, Matolcsi Gyula és... Szerintem ők csak fenn voltak. Ja nem, Matolcsi Gyula elindult, csak ugye nem jutott el az első szektorig, szegény felakadt a rázókőre. Úgy van. Akik kibírták ezt a maratoni közvetítést, azok még ne menjenek sehova, szerintem most már vétek lenne kihagyni azt a interjút, ami a versenyzőkkel a futam után készült, és talán kiderülnek olyan dolgok is belőle, amit mi itt nem tudtuk a közvetítés alatt megállapítani, hogy mi is történt velük a futamon, vagy esetleg lemaradt a képről, bár igyekeztünk több képet egyszerre közvetíteni, hogyha úgy találtuk, vagy úgy megtaláltuk. Tehát hamarosan egy aprócska kis szünet után következnek a futam utáni riportok. Mi viszont elbúcsúzunk tőletek, köszönjük szépen, akik végigkövették ezt az ASK futamot, ami ugye szombaton zajlott, és most szombaton is lesz majd ASK futam. És ne felejtjétek azt sem, hogy nem ért véget ezzel a mai nappal a Simsport TV műsora. A chat felett láthatja mindenki, hogy milyen izgalmas műsorok várnak még a Simsport TV nézőire, és akkor szerintem én nem szaporítom tovább a szót, jó magam Horcsa voltam, és itt ül mellettem Beast. Mi búcsúzunk, kellemes hosszú hétvégét és Halloween-ezést kívánunk mindenkinek, és hallgassátok meg akkor a riportot, ami készült az ASK monzai futama után. Én búcsúzom tőletek, sziasztok! Sziasztok! Üdvözlöm a kedves nézőket itt az ASK harmadik bajnokságának első futamjának a dobogóján. Hát az első Kovács Ádám, a második Zsupanek Bence, a harmadik pedig Rudas István lett. Hát először is gratulálok nektek, hogy ilyen szép eredményt értetek el már az első futamon is. És akkor fordulok rögtön az első helyezetthez, Kovához. Hát először is nagy gratuláció neked. Hát mondd el, hogy mi történt a futamon a te szemszögedből. Sziasztok, köszi szépen a gratulációt. Hát kezdem az időmérővel. Az első etap ugye az még jó volt, bár ott Szabival kicsit necces volt a dolog, de csak bekerültünk végül az első 10-be. Ciki lett volna, hogyha kiesünk. A második etapban nem bírtam, hogy épkézlábkört összedobni, pedig éreztem, hogy nagyon sok lett volna még az autóban, de mindig elrontottam valamelyik szektor. Úgyhogy a harmadik helyről kényszerültem rajta, ami nem is olyan rossz ahhoz képest, hogy milyen kört dobtam össze. A rajt az viszonylag jó volt, el tudtam menni a tőlem jobbra rajtoló Gergye Norbi volt az. El tudtam menni mellette, aztán mentem Zsupi után. Aztán nagyon brutális csatát nyomattunk le Zsupival, ugye az első 5 körben nagyjából, aztán szerintem elnézte a féktáot, hogy nagyon korán fékezett. Kirántottam el az autót, aztán valahogy sikerült befordulni a parabolikában, úgy tudtam csak megelőzni. Utána még visszaelőzött, aztán előzgettük egymást, de nagyon király volt, nagyon élveztem. Aztán ugye valahogy sikerül szépen lassan ellugni, nagyon jól tartották magukat Zsupi és Hami. Utána jött az első kiállás, hogy csodálkoztam, hogy Zsupi miért jön ilyen későn. Gondolkoztam is, hogy vagy egy vagy két kiállásom van, nem tudtam. Úgy nagyjából mindenki
elég sokan két kiállásra próbálkoztak, volt aki egyel, ugye még Rudit kellett megelőznöm, mert ott már nagyon sietem Hami után, ugye éreztem, hogy Hamival fogok majd csatázni az első helyért. Zsupi elrontotta a taktikáját, mert ugye sok benzinnel kezdett, aztán sokáig kint is maradt. Úgyhogy nyomtam Hami után, nyomtam mint az állat, tényleg. Aztán ugye Hami is kiállt, a kiállása után se futott olyan jó tempót, hiszen ugye félfutamra volt megtankolva, én nyomtam neki, nyomtam, aztán kijöttem. Utána is nyomtam amúgy, de egyre közelebb kerültem Hamihoz, és valami azt mondta, hogy fék hibája volt, és ezért csúszott hátra annyira. Pedig vele is csatáztam volna egy jót szívesen, de sajnos mondta, hogy 4-ből 3 fék elment, nagyon sajnálom, mert tényleg le a kalappal előtte is nagyon jól ment. Hát igazából ennyi, utána már csak örömautózás volt az utolsó pár kör, a 30 kör kemény tempó után. Úgyhogy hát nagyon örülök, hogy sikerült megnyerni a szezonnyitó futamot, meg csapattársamnak, Szabinak is a 6. helyre sikerült, vagy 5. helyre sikerült feljönnie. Meg történtek vele is csapaték, úgyhogy elég jól állunk csapatban is, ugye a Monster legendás csapatnév, és még tovább visszük a Monster nagy hírnevét Szabival. Köszönjük szépen az interjúdat, rád még akkor visszatérünk ezzel a Monsterrel kapcsolatban. És akkor hát fordulok is Zsupanek Bencéhez, aki a 2. helyen szakította át a képzeletbeli célszalagot. Hát neked hogy zajlott a futamod? Ugye Kova azt mondta, hogy eltaktikáztad magad. Hát te belülről ezt hogy élted meg? Szia Nagykova, hát igen, Kiskova az nagyon helytállóan mondta, eltaktikáztam, ez teljesen így van, de hát akkor kezdenem is az időmérővel, hát ami nekem teljesen jól sikerült magam szempontjából, hiszen gyakorlatilag első lettem úgy, hogy ejtettem egy 2000-es hibát, ezzel volt egyébként vita itt az időmérő után, hogy vágás volt-e vagy nem. Egyáltalán nem volt szélesítés se vágás, mert tulajdonképpen én ugye ott az Ascari után a Sóderba mentem ki, és úgy jöttem vissza az aszfaltozott bukótérből, úgyhogy ezzel vesztettem egy jó 2 tehát szélesítésnek szélesítés volt, de előnyt azt nem szereztem, úgyhogy nem tartottam szabálytalannak, úgyhogy igazából örültem annak az első helynek. Aztán a rajtnál sikerült jól eljönni, megtartottam az első helyet, aztán ahogy mondta Kova, hát nagyon megérkezett rám, én úgy csúszkáltam le, mert előjött a szokásos problémám, hogy gyakorlatilag ugye a futam elén egy ilyen 30-40-re lemegy az FPS, és gyakorlatilag teljesen másképp reagál a kormány. Ennek megittem a levét, egyszerűen nem tudtam ellógni, megjött rám a Kova, éreztem, hogy sokkal gyorsabb, és hát gyakorlatilag rögtön tudtam azt, hogy ő extra gumival van kint, nem a közepes sem, mert annyival gyorsabb volt. Úgyhogy igazából éreztem, hogy ezt nem lehet sokáig tartani, de hát mégis megpróbáltam. Aztán, hát én ott nem fékeztem igazából korán, tehát ott szoktam mindig. Aztán a Kova mondta, kirántotta, aztán úgy tudott elmenni. És hát utána igazából nem volt semmi komoly, azt láttam, hogy ami egy kiállásom van, és hát igazából ennyi, tehát onnantól be kellett jönni, és hát Haminak fék gond, úgyhogy el tudtam menni mellette. De egyébként jó volt, és hát csapattársamat meg sajnálom, mert ugye belekeveredett egy balesetbe, hát meg hát ugye a Hamit is, mert kiállt volna neki ez a 2. hely. Köszönjük szépen az interjúdat, és ugye ti is egy új csapat vagytok most itt az ASK 4. szezonjában. Neked most ez volt, hogyha jól tudom, akkor az első hivatalos futamod? Vagy még volt az ezelőtti szezonban is? Volt az előző szezonban is. Egy futamon Vallelungában, hát konkrétan alapfejlesztési úton indultam, hát azt mondták a többiek, hogy az ahhoz képest nem volt egy rossz eredmény. Hát ez volt az első, hát úgymond komolyabb indulás ilyen szempontból, és hát igen, új csapat vagyunk, és hát nekem mindenféle elfogultság nélkül nagyon tetszik az autó, tehát az látszik, hogy csapatfőnököm Hugo az sok munkát tett ebbe bele, úgyhogy és próbáljuk ezt Mikivel meghálálni jó eredményekkel. Mit vártok magatoktól a szezon hátra lévő részében az első futam eredményeit tekintve? Hát azt szokták mondani, hogy alulról kell építkezni, hát mi nem szeretnénk alulról építkezni, mi nyerni jöttünk ide, direkt úgy lettünk ide összeválogatva egymás mellé, hogy akkor győzelemre visszük ezt a csapatot. 2. hely kezdésnek hát lehetett volna első is időmérő alapján, nem vagyok se boldog, se
bosszus esetleg magamért, hogy ott elengedtem Kovát, vagy hát, hogy nem bírtam tovább tartani. Szeretnénk csapatbajnokok lenni, aztán a többit meglátjuk, hogy mi lesz, de nehéz, mert erre a taktikára kell majd több energiát fektetni, mert én például azért nem vagyok elég boldog, mert ennyi teszteléssel bőven, hát meg kellett volna lenni az első helynek, tehát így nem voltam olyan jó, hogy nem tudom. Nem is voltam jó, meg gyors. Köszönjük szépen az interjúdat, és akkor hát még egyszer gratulálunk neked ehhez a második helyhez, és a legjobbakat kívánjuk a szezon hátra lévő részére, és akkor fordulok a harmadik helyezett Rudas Istvánhoz, aki hát a végén majdnem, hogy az ölébe kapta ezt a harmadik helyet, ugye Hammer Bálint problémái miatt. Hát először is gratulálok neked, azért így, hogy az öledbe kaptad a harmadik helyet, attól függetlenül teljesen nagyon jól helytálltál itt ezen a futamon. Hát a te futamod hogy zajlott? Elég érdekes volt. Időmérő edzés szempontjából az első etapban csak annyi volt a feladat, hogy legjobb 10-be kerüljek, ez összejött. Aztán az időmérő edzés második részében pedig agyit tangoltam a kocsit, tehát tudtam, hogy különösebben ott abban nem szólhatok bele. Úgyhogy így végül is a 10-ről rajtoltam. De a futam elején úgy elég sokan voltak körülöttem. Igazából annyira jó tempóm nem volt, hiszen egy kiállást terveztem. Végül is össze is jött. Így különösebben annyira nagyon nagy izgalmak nem voltak, bár a második etapban, ahogy néztem, eléggé koptak a fékek, úgyhogy nekem is el kellett kezdenem spórolni, és inkább motorféket használtam már az utolsó kb. 15-20 körben. Az utolsó körökben pedig már a gumikra is nagyon kellett vigyázni, úgyhogy konkrétan a nagyobb feladatok ezen a futamon azok voltak, hogy spórolni fékekre meg gumikra. Necces volt azért ez az egy kiállás, de hát mondhatni, hogy bejött, hisz végül is így, hogy Hammer Bálinnak jobban koptak a fékei, így meg lett a harmadik hely. Hát örülök neki. Ennyi. És a ti csapatotok most, ez is új csapat, ugyebár, Réti Attila vezetésével, és ha jól tudom, akkor neked tényleg az első futamod, tehát ezt most már jól tudom, remélem. és milyen hát eredményeket vársz a csapatottól, illetve magadtól majd a szezon hát további szakaszaiban? Hát, hogyha a csapatfőnököm Réti Attila hozzáállását nézem, akkor örülhetünk, hogy autós előttiek leszünk. De nekem speciál az a célom, hogy jól érezzem magam, egy kicsit versenyezek és kikapcsolódjak. De már az igazi csapattársam, az Deák Roli most nem tudott eljönni, aztán remélem, hogy majd jön, és akkor összedolgozva egy jó párosként talán néha-néha így beleszólhatunk az élmenők csatáiba, hát majd meglátjuk. Köszönjük szépen az interjúkat, és neked is sok sikert kívánunk. És hát akkor visszatérek hozzád, Kova. Ugye most összeálltatok Bordás Szabolccsal a Monster Racing Teambe, hát ez az utolsó pillanatban jött ez az ötlet, és akkor erről szeretnélek kérdezni, hogy ez akkor most hogy jött? Hát ugye eredetileg Admi csapatában a Memphisben indultam volna, mint Kovács Benji csapattársa, és aztán jött Bordás Szabi, akkor tudtam meg, hogy ő is becsatlakozik a bajnokságba, nagyjából pár nappal ezelőtt. Aztán elkezdtem gondolkodni, hogy lehetne megoldani a csapattársaik, mert már régóta versenyzek vele, mondom, akkor csapattársak legyünk, hiszen Kovács Benjivel nem nagyon tudom tartani a kapcsolatot. De alig beszélünk, néha futamokon is feljön TS-re, megosztjuk a taktikát, meg minden, viszont és akkor úgy gondoltam, hogy akkor meg kell próbálni, hogy Szabival összejöjjünk a KFK-ba. Jelentkeztünk egy kis átrendezéssel, onnan átvittük a Memphisbe, Admi átvitte Ferkovics Lionát, és lett 2 szabad ülés, oda beültünk Szabival, aztán 1-2 perccel az időmérőt kiültettek onnan, és átültettek a világhírű Monster Racing Teambe, úgyhogy úgy tűnik, hogy ebben az autóban fogjuk teljesíteni hátralévő futamainkat. Szép kis autó, jó hírnévvel, úgyhogy győzelemre visszük ebben a szezonban remélhetőleg.
Hát akkor buzdítalak titeket, hogy keressétek meg Rúzsa János csapatfőnököt, mert ő annak ellenére, hogy a versenyzőknek rossz hírük volt, azért ő nagyon helytált ezekben az időkben is. Úgyhogy mindenkinek gratulálok így az első futamot követően, és hát nagyon örülök neki, hogy ilyen szép számmal képviseltették magukat itt az Autószimulátor karrier 4. bajnokságának első futamán. Akkor szeretném megköszönni mindenkinek, hogy itt volt és nézett minket. Köszönjük szépen, viszontlátásra, viszont hallásra, jó éjszakát! Figyelem! Idén nyártól a motorok bőgése mellett egy finom csel, egy pontos beadás, vagy akár egy bődületes távoli lövés kíséretében már a szurkoló kiáltásait is hallhatod. A www.proevo.hu segítségével megérkezik a labdarúgás a SimSport TV képernyőjére. Hatalmas meccsek, fordulatok, zicserek és klasszis megoldások. PES Hungary Community. Minden kedden 18 óra 30 perctől kizárólag a SimSport TV 1-es csatornáján. Aki kimarad, az lemarad! A SimSport TV hivatalos partnere a simracing.hu. Hírek a szimulátorversenyzés világából.